A férfi kosárlabda NB1B nyugati csoportjában a fehérmezes Győrszol Szese a Veszprémi Egyetemet fogadta pénteken este az egyetemi csarnokban. Kozma Tamás fiai az első negyedben igencsak megszórták ellenfelüket, mert már ekkor 31-20-ra vezettek. A nagy szünetig aztán még rá tudtak tenni egy lapáttal, ezt még magabiztosabban húzták be és 63-44-jel fordultak. A nagyszünet után aztán kissé alábbhagyott a lendületük, mert ezt a játékrészt 20-19-re nyerték a vendégek, sőt a záró felvonásban is alul maradt a házigazda, ám a győzelmük így sem forgott veszélyben. Végül 104-91-re nyertek, és jelen pillanatban hatodikak a bajnoki táblázaton. Szombaton aztán a hatagró Uni Győrön volt a sor, hogy a női NB1-ben behúzza a kötelezőt a Cegléd ellen. Füzi Ákos lányai a meccset megelőzően gödörben voltak, ám ezúttal ez cseppet sem látszott. Már az első negyedben több mint kétszer annyi pontot termeltek, mint a vendégek, és ez igaz volt a nagyszünetre is, mert 59-30 állt az eredményjelzőn. A játékképe fordulás után sem változott, és végül ezévi legtöbb termelt pontjukkal magabiztosan 115-57-re verték a Ceglédet. A zöldfehérekre csütörtök este egy sokkal komolyabb feladat vár, hiszen az Euroligában a lengyel Wisla Krakó vendégeskedik az egyetemi csarnokban este 18 órától.